mint a többi évad, nagyon-nagyon ígéretesnek tűnik. Sok jó szerep vár rám, meg már most 2 bemutattunk, azokat is nagyon szeretem, a Borban él az élet, meg a Tildavilág. Borban él az élet igazán kedves nekem, Julis szerepe. Igyekeztem megtanulni a kecskeméti nyelvjárást. Hát remélem, hogy tetszeni fog. Most éppen az Isten pénzét próbáljuk. Ez egy Dickens regényből egy színpadi adaptáció. És ebben Bellt játszom, aki maga a szerelem. Meg nagyon szeretem az ilyen hatalmas, nagy produkciókat, tehát látni azt, hogy a 6 évestől kezdve ott van mindenki együtt, de akkora energiával bír egy ilyen próba folyamat. Ezek igazán jó munkák. És akkor amit még nagyon várok, furcsa módon az Acélmagnóliák. Kiskoromban láttam azt a filmet, és el voltam ájulva Julia Roberts alakításától, és akkor úgy azt mondtam magamban, hogy te jó lehetett ezt neki eljátszani. És most megpróbálhatom én is, hát ez izgalmas. Így februárig vagy márciusig 5 bemutatóm lesz. Pesten élek, és ingázok többnyire, és hát a szüleim pedig Balatonfüreden élnek. Őket nagyon ritkán tudom meglátogatni, de az is nagyon-nagyon feltölt, ha oda lemehetek Balatonpartra. Próbálok olyan dolgokkal foglalkozni, amik azért elütnek a színháztól. Tehát például a parfümkészítés, az engem gyerekkorom óta érdekel, nyáron hastáncolni jártam, vagy tanultam. Egyébként alszom. Amikor csak tehetem, imádok aludni, olvasni, színházba járni, moziba járni. Ezeket mind szoktam eljárni, úszni. Meg őrületesen szeretek szaunázni. Órában, ha nem mondták, hogy fogynom kéne, és senki nem küld el a jó mériképbe. Csak vonol egy csík-síkkal, csík-tartóba. Szerült ma kezdek ki a vikramjóra. Hoppá, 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 azt nem dobtam. Hoppá, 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 azt nem dobtam. Igazából nagyon meghatott, meg zavarba ejtett a tavalyi a legjobb epizódistának járó díj, mert ugye most már lassan 4. éve vagyok itt, és annak idején, amikor az egyetemről elkerültem, akkor az a megelőlegezett bizalom, amit a Péteréktől kaptam, aztán a nézőktől is, hát azért az ritka jól eső dolog. Most ez meg egy újabb lépcsőfok, ez a Prima díj. Én néztem a többi jelöltet is, és hát lenyűgöző, hogy az egyes jelöltek a saját szakterületükön belül óriási dolgokat tettek le az asztalra. De én tényleg azt érzem, hogy amióta ez kiderült, és látom, hogy hány ember szurkol és szavaz a kedvenceire, köztük rám is, tehát tényleg már ezért megérte ez az egész. És hát kíváncsian várom az eredményt.